Ha te is jártál már úgy, hogy az előző évben elrakott horogpelleted a tél folyamán beszáradt, és tavasszal, amikor elővetted, akkor úgy csörgött, mint egy rumbatök, akkor ez a videó neked szól. Megmutatom, hogy hogy tudod megmenteni a csörgő, beszáradt horogpelletjeidet. Na figyelj! Az első és legfontosabb, amire nagyon figyelj oda, ellenőrizd le, hogy a horogpelletjeid semmiképpen ne legyenek penészesek. Ha bárhol is azt látod, hogy penészes, akkor azzal egy dolgot tehet, kidobod a kukába. Ökölszabály, az a kaja, amit te se ennél meg, azt a halnak se adod oda. Te se eszel penészes kaját, a halnak se adj olyat. Az történt, hogy 24 órára almaszelet kéket tettem ezekbe a beszáradt pelletes dobozokba, és nézzétek meg, alma nedvessége fantasztikusan felpuhította ezeket a pelleteket, csúlyra csali tüskére tudott fölhúzni. Nézd meg, megmutatom, milyen puha lett. Nézzük. Simán össze tudom nyomni. Tök puha. Másik is. Kényelmesik. Szinte gyurmászhatunk. Ups. Szóval simán föl tudod húzni csalitűskére, és akkor nem kell kidobnod. Magyarul, ha tavasszal azt tapasztalod, hogy kopogósra száradtak a pelletjeidet, dobozukba tegyél bele egy napra egy szelet almakarikát, és az alma nedvessége újra fölpuhítja, és újra használhatóvá teszi a pelletjeidet. Nézd, még a csörgése is sokkal tompább lett így az almázás után. Kérlek, írd meg kommentbe, hogy te ismerted ezt az almás frissítő trükköt, és arra kérlek még, hogyha tetszett ez a videó, akkor hasonló tartalmakért légy szív, kövessd be a csatornát. Na, találkozunk a vízben.